Sziasztok, HG7AM vagyok, és egy saját fejlesztési antenna analizátort szeretnék nektek bemutatni. A műszerrel antennáink impedancia menetét tudjuk megmérni, 1-től 200 MHz-ig. A műszer komplex impedanciát mér, tehát méri az adott frekvencián a helyes fázisértéket és a pontos komplex impedanciát, úgy a valós ohmikus értéket, úgy az X-es tagot fázis helyesen. Az antenna analizátor funkció mellett a műszer tartalmaz még kapacitás és induktivitás mérő funkciót, spektrum display funkciót és egy kétcsatornás szignálgenerátort. A műszer így néz ki, egy 125x80x25-ös műanyag dobozban került elhelyezésre. Amint látjátok, a műszeren nincs saját kijelző, a mérést és a mérési eredmények kiértékelését számítógép segítségével tudjuk elvégezni. Nem kell külön program egyébként a vezérléshez. Az összes elvárás, hogy egy Wi-Fi kompatibilis eszközzel rendelkezzünk, amelyen van egy internetböngésző telepítve. Ez lehet akár egy okostelefon, androidos vagy iOS-es, vagy egy tablet, egy notebook, Windows-zal vagy Linux-szal, vagy akár egy asztali számítógép. Az a lényeg, hogy Wi-Fi kompatibilis legyen, Wi-Fi-vel csatlakozunk a műszerhez, és az internet browser felületén jelenik meg a vezérlőprogram. Onnan tudjuk a mérést, illetve a műszer funkcióit vezérelni, és a mérési eredményeket is ott kapjuk meg, ott látjuk grafikusan és számszerűen egyaránt. A műszeren két SMA csatlakozót találunk. Az egyik az az antenna csatlakoztatására alkalmas, illetve szignálgenerátor funkcióban ez a csatorna 1-es kimenetünk, itt kapjuk meg a CH1 csatorna jelét, színuszos jelét, illetve a második SMA csatlakozó, az a szignálgenerátor funkcióban használatos csatorna 2-es CH2 kimenetünk. Található még rajta egy piros power LED, egy zöld aktivitásjelző, illetve szintén piros LED, ami a töltéskor a töltést jelzi. Illetve egy kicsit megfordítjuk, akkor ezen az oldalán van a bekapcsoló gomb, és itt található a töltő csatlakozó. 5 voltról lehet tölteni, körülbelül 400-420 mA töltési áramot igényel. Mielőtt beüzemeljük, megmutatom, hogy milyen részegységekből áll a műszer. Számítógép monitorom háttérképernyője egyébként a kibontott műszert ábrázolja, úgyhogy ez most éppen alkalmas arra, hogy itt megmutassam a főbb modulokat. Itt az alsó részen található a power management, tápellátás funkciók. Itt van az akkumulátorunk, ez jelen pillanatban egy 1650 mAh-es egycellás 3,7 voltos lítium-ion akkumulátor. Itt van a központi egység, a Wi-Fi modul, illetve a processzor. Itt a jelelőállító modul, ez egy 500 MHz-es órajelen működő kétcsatornás DDS, illetve a baloldali részen az SMA csatlakozók környékén van az impedancia mérő modul. Most lássuk a műszert működés közben. Kapcsoljuk be a készüléket. A LED-ek felvillanása jelzi, hogy elindult a bootolás. Most folyamatosan világít a power LED-ünk, ez azt jelenti, hogy elindult a rendszer. Most Wi-Fi-n csatlakoznunk kell rá, hogyha vezérelni szeretnénk. A számítógép Wi-Fi kapcsolatok moduljánál megkeressük az analizátort. Az analizátor SSID-je Analyzer HTTP 2.per/192.168.1.1. Ez az SSID elnevezés egyébként segít
megtalálni az analizátort, illetve jelzi, hogy a browserben milyen IP címen tudjuk majd megtalálni. Rákattintunk, azt mondjuk, hogy csatlakozás, kérni fogja a biztonsági kódot, amíg meg nem változtatjuk, antenna 1, 2, 3, 4, 5, 6. Azt mondjuk, hogy oké. A számítógép csatlakozott. Elindítjuk a böngészőnket. Címsorába beírjuk az Analyzer IP címét. És már csatlakozott is. Egyébként a csatlakozási állapotot, azt onnan is érzékelhetjük, hogy a power ledünk folyamatos jelzésből egy villogó jelzésbe váltott át. Ez azt jelenti, hogy a Wi-Fi kapcsolat is él, illetve a böngészőt is rácsatlakoztattuk az analizátorra. A megjelenő képernyő a műszer főképernyője. Innen közvetlenül indíthatunk antennamérést, az eredményeket grafikusan és számszerűen is megkapjuk, illetve a menüsorban érjük el az egyes alfunkciókat. Van egy úgynevezett szimple, egy egyszerű mérési módszer, van egy L/C, ez az induktivitás és kapacitás mérő funkciónk, van egy SPECT nyomógomb, amellyel a spektrum displayt érjük el, egy szignál, amellyel a szignálgenerátort, van egy setup, ezt igazából ritkán kell használni, de itt tudjuk impedanciára kalibrálni, frekvenciára kalibrálni, illetve a Wi-Fi SSID-t és a Wi-Fi jelszót átírni. Van egy beviteli mezőnk, egy fehér beviteli mezőnk, itt a egyes méréseket tudjuk elnevezni, és a Save gombbal elmenteni. Van egy Load gomb, itt az elmentett méréseket tudjuk visszatölteni. Csatlakoztassuk a műszert az antennához. Ehhez szükségünk lehet átalakítóra, ehhez használhatunk SMA BNC átalakítót, vagy közvetlenül SMA amfenol átalakítót, illetve esetleg a magasabb frekvenciákon, ha akar valaki mérni, akkor használt SMA és N átalakítót, mindegyik elérhető, nem kuriózum manapság. Most csatlakoztassuk a műszert antennához, ehhez először csatlakoztatjuk az SMA BNC konvertert, átalakítót és coax kábelen keresztül tetőn található Hexbeam antennámat. Amit erről az antennáról tudni kell, ez egy rövid hullámú 5 sávos antenna, 14 MHz-től 30 MHz-ig lehet használni a rádióamatőr sávokon, beleértve a watt sávokat is. Amint a villogó powerleden látjuk, a kapcsolat él a számítógéppel. A mérendő frekvencia beállítására több lehetőség is van. Csoportba foglalva az egyes sávokhoz tartozó sávválasztó gombokat láthatjuk itt, ahol az egérrel jelzem is. Például kiválaszthatjuk a 20 méteres sávot, 17-et, 15-öt, 12-t, 10-et akár, ugye ez az antenna ezeken a sávokon működik. Most mérjünk 20 méteren, akkor beállítja 14.200-at középfrekvenciának, és 200 kHz plusz-minusz sávszélességet, tehát összességében 400 kHz-et. Ha szeretnénk esetleg finom hangolni, akkor átírhatjuk kézzel a
középfrekvenciát is, akár 14.2.10-re mondjuk, vagy a sávszélességet szeretnénk egy kicsit szélesebben látni, akkor mondjuk 600 kHz-re, ami azt jelenti, hogy 300-at írunk be, hiszen a középfrekvenciától plusz és mínusz tartományban 300-300 kHz-et fog mérni a műszer, vagy lehetőség van egy hangológomb segítségével is változtatni a frekvenciát. Most jelen pillanatban a center frekvencia van kiválasztva, a lépés köz 1 kHz, látszik is, ahogy szépen lépteti, meg is állunk mondjuk 14.2.20-on, de ha a sávszélességet szeretnénk, akkor átváltunk sávszélességre, és mondjuk 10 kHz-es lépésre, és visszaállunk 250 kHz-re. Így most 14.2.20-tól fogunk mérni lefelé, illetve fölfelé 250 kHz-et. A mérés elindításához a start gombot kell megnyomni, egyébként van egy folyamatos akkumulátor állapotjelzőnk is grafikusan, amíg a zöld tartomány látszik, addig biztos, hogy pontosan tudunk mérni, illetve feszültségértékben is folyamatosan látjuk az akkumulátor állapotát. Starttal elindítjuk a mérést, és körülbelül 10 másodperc szükségeltetik a mérés végrehajtásához. És már meg is kaptuk grafikusan az eredményt. A grafikonon piros színnel láthatjuk jelen pillanatban a fázismenetet, kékkel az SVR menetet, alul látszódik a átfogott sáv 13.970-től 14.465-ig, bal oldalon a függőleges tengelyen az SVR értékeket, jobb oldalon pedig a fázis értékeket. Látjuk, hogy a műszer mínusz és plusz irányban is méri a fázis értéket, 0 található középen, lefelé vannak a mínusz értékek, fölfelé a plusz értékek. Ha a grafikus kiértékelés mellett kíváncsiak vagyunk a számszerű értékekre, akkor nem kell más tenni, mint az egérrel végigpásztázni a grafikont, és bárhol megállunk bármelyik pontján a grafikonnak, akkor ott megmutatja a pontos értékeket. Most megálltam 1480 kHz-en, látszik, hogy 1,12 az SVR, az impedancia magnitúdó értéke 44,8 ohm, a komplex impedancia 44,8 ohm a valós érték, az X-es tag pedig plusz 0,6. Ebből az látszik, hogy ezen a ponton induktív jelleget mutat az antenna, a fázis értéke az 0,8 fok, a return loss az 25,07 decibel, és ezen a ponton az induktivitás az 7,1 nanohenrinek felel meg. De meg is találhatjuk a rezonancia pontját az antennának. Ugye ott találjuk egy antennának a rezonancia pontját, ahol fázist vált. Hát itt 0,1 foknál, 1465-nél találunk egy rezonancia pontot, illetve van egy rezonancia pontunk 14.385-nél is. Természetesen a grafikonon a fázis és az SVR mellett meg tudunk jeleníteni más értékeket is. Itt látjuk a választható lehetőségeket. A kék grafikon vonatkozásában ez SVR, magnitudó, RS, X-es, illetve a fázis érték. Piros grafikonra választhatunk ugyanebből a készletből, hogy SVR-t akarunk látni, a magnitudót, a valós impedancia értéket vagy az X-es tagot,
vagy a fázist, ami jelen pillanatban kiválasztásra került. Válasszuk most az X-es tagot a pirosra, illetve a valós impedancia értéket a kékre. Az X-es tag egyébként harmonizál ránézésre a fázis görbével, hiszen plusz és mínusz értékeket vesz föl, jelezve a kapacitív, itt az induktív tartomány, illetve szintén negatívban a kapacitív tartományt. Ha itt megállunk, akkor látszik is, hogy itt 2100 PF-nek felel meg az antenna 14.040-en, a valós érték pedig 20 ohmtól, 25-től, bocsánat, indul, és 60 ohm még megy ezen frekvenciatartományban, és 50 ohm az körülbelül itt van, 14.240-en, ahol 1.05 az SVR. Lehetőség van az impedancia térkép megtekintésére, vagyis a Schmidt diagram ábrázolására is. Ehhez a Smith chart gombot kell megnyomnunk, és már is kirajzolódik az impedancia térképe az antennának a mérési tartományon belül. Itt látszik a Smith diagramon a vízszintes tengely a valós értékeket mutatja, rövidzártól a végtelenig, az nyitott állapotig, illetve a félkör felső részében a pozitív tartományban találjuk az induktív, komplex értékeket, illetve a félkör, a kör alsó felében pedig a negatív értékeket, a kapacitív értékeket. Itt is látszik az a tartomány, ahol induktív jelleget mutat az antenna, illetve az a tartomány, ahol kapacitív itt, illetve itt. És itt 50 ohm környékén működik a legjobban ez a 14.200-250 környéke. Ebben a funkcióban egyébként van egy automatikus analízis is beépítve, ami jelen pillanatban megállapította, hogy a mérési tartományon belül 14.245 az a frekvencia, ahol a legkisebb az SVR-ünk, ott 1.05, a komplex impedanciánk 50,5 ohm a valós, illetve plusz J 2,5 ohm az X-es tagunk. A sávszélesség nagyobb, mint 480 kHz, ez azt jelenti, hogy a mérési tartományt növelve kapnánk meg a tényleges sávszélesség értéket. Ezt a mérést egyébként el is tudjuk menteni, ha ide beírjuk mondjuk, hogy ez a Hexbeam antennánk 20 méteren, és elmentjük a loaddal, akár vissza is tölthetjük. Itt látszik az elmentett mérésünk, illetve a korábbi antenna méréseim eredménye. Például az egész hullámú hurok antennám, amely 80 méterre van méretezve. Betölthetjük egy korábbi mérés eredményét. Itt elég markánsan látszik, hogy a hurok antennának a sávszélessége jóval kisebb. A rezonanciapontot itt látjuk, a fázisváltást a fázisgörbén, nagyon jól mutatja, és jól működik az antenna, mert a minimum SVR is a fázisváltás közelében található. Ez 3618 kHz, 42,4 ohm a valós, és J plusz J3-nak az X-es tag, SVR 1,19, de ha megnézzük a Smith diagramon a analízist, akkor egy pontosabbat is kapunk. Tehát itt is 3618-at mond 1,19, az SVR 42,4 ohm, J plusz 3,
és a sávszélesség 40 kHz. Ugye ez a hosszú húzalantennának azért jóval kisebb. Ezen az alacsony frekvencián a sávszélességem, Q pedig 90,5. Megmérhetjük a Hexbeam antennánkat egyébként a teljes sávon is. Ahhoz nem kell más tenni, mint nagyjából sáv középen leírunk egy értéket, mondjuk 20 MHz-től mérjünk plusz-minusz 10 MHz-es tartományban. Elindítjuk a mérést, és mind az 5 sávon a rezonanciapontot fogjuk látni. Mutatom is, 14,2 MHz, 18, 200, durván, 21, 200, 25 MHz, ugye ez a 12 méter. Van egy CB sávba eső viszonylag használható 26-600, hát nem éri el teljesen a CB sávot, 1,57 az SVR, és 28-400-on pedig 1,06. Itt látszik mind az 5 rezonancia pont, és mint mondtam, bárhol megállhatok a grafikonon, akár egy extrém értéknél is, 19-800-nál 4,24 az SVR, 62,3 fok a fázis, induktív tartományban, plusz tartományban vagyunk, 4,18 dB a return loss, de bárhol haladunk. Ugyanezt tableten, illetve okostelefonon is elérjük ezt a funkciót, ott oda kell érinteni az ujjunkat a grafikon adott pontjára, és akkor így megkapjuk ott is a pontos számszaki értékeket a vizuális grafikus kiértékelés mellett. Ha ennek a 5 sávos mérésnek a Smith diagramját megnézzük, hát az eléggé kaotikus, de nem is ez a lényeg, hanem az automatikus analízis szépen megtalálta a rezonancia pontokat. Itt a sarokpontokban végig lehet követni a analízis eredményeit. Látszik, hogy 14-200, 18-200, 21 MHz-en, 25-ön, illetve 26-600-on és 28-400-on talált minimum értékeket. De az automatikus analízis működik, hogyha mondjuk kevesebb sávot fogunk át egyszerre, mondjuk legyen a közép 18 MHz, plusz-minusz 5 MHz a szkennelés átfogása, elindítjuk a mérést, és akkor 3 pontot kell elvileg megtalálnia majd a mérésnek. Közben mutatom, ami eddig nem látszódott, hogy kapcsolatban vagyunk a műszerrel. Kicsit rövid itt az antenna kábel, arrébb mozgatom. Csak a coax kábelünk van rácsatlakoztatva, semmi más. Wi-Fi-n keresztül vagyunk kapcsolatban. Szállunk a monitorra. El is indítom a mérést. Zöld jelzi egyébként, hogy kommunikáció folyamatban, mérés folyamatban. Amikor a zöld elalszik, akkor meg is kapjuk a háttérben a mérési eredményeket. Látszik, hogy 14 MHz-en, 18-on, illetve 21-en van most minimum SVR értékünk. Ha a Smith diagramot megnézzük, már mivel kevesebb sávot fogtunk át, nem is annyira kaotikus, és az automatikus analízis mutatja is a 14 MHz-es
rezonanciapont környéki eredményeket, a 18 MHz-es, illetve itt a bal sarokban a 21 MHz-est. A komplex grafikus mérésnél még nem említettem, hogy főleg, hogyha nagy sávszélességgel, nagy mérési tartománnyal kezdjük a mérésünket valamely antennánknál, vagy éppen egy saját magunk által készített antennánál, akkor lehetőség van nagyításra, illetve kicsinyítésre. Látjuk, hogy hol lehet az antennánknak az a tartománya, amit szeretnénk részletesebben kiértékelni, mondjuk ez legyen a 18 MHz most, és annak környéke, akkor itt a jobb alsó sarokban pirossal van most kiválasztva ez a plusz jellel ellátott nagyító. Ez azt jelenti, hogy ha ezen a kék grafikon alatti sávon kattintunk, akkor az adott frekvencia pont környékét fogja nagyítani nekünk. Ha kicsinyíteni szeretnénk, akkor természetesen átváltjuk pirosra a bal oldali lévő mínusz jellel ellátott nagyítónkat, akkor pedig majd kicsinyíteni, illetve nagyobb sávszélességben tudjuk mutatni a mérést. Most visszaváltunk, és megnézzük, hogy működik a nagyítás funkció. 18 környékén ide rákattintok, lefut a mérés, és látni fogjuk, hogy a felső és az alsó sáv az eltűnt a grafikonról, a 21 meg a 14 MHz, és most a 18 környéke részletesebben megjelent a képernyőn, tehát nem kellett a baloldali frekvencia beállítónál kézzel átírnunk, vagy a hangológombbal változtatnunk a mérési tartományt. Egyébként itt nem is változik az alapmérés, tehát bármikor a beállított mérést újra le tudjuk folytatni, a nagyítás funkciónál maga változtatja a sávszélességet. Hogyha ugyanezen a ponton még egyszer rákattintunk, akkor még keskenyebb sávú lesz a mérés, és a kijelölt pont környékét még részletesebben ki tudjuk értékelni. Ha nem akarunk egy teljes frekvencia tartományt mérni, hanem csak egy konkrét frekvencián vagyunk kíváncsiak mérési eredményekre, illetve ott szeretnénk mérni, akkor erre is lehetőség van, a Simple egyszerű módot választva. Itt látszik, hogy szkennelési tartományt nem tudunk beállítani, ugyanúgy választhatunk, hogy melyik sávon szeretnénk mérni, ilyenkor a sávközepeket kapjuk meg, de természetesen át is írhatjuk például 14.2.50-re, vagy a hangolónkkal 14.2.61-re változtattunk, most starttal elindítjuk a mérést, sokkal rövidebb idő alatt, hiszen csak egy frekvencián kellett mérni, megkapjuk a mérési eredményt, és itt látjuk, hogy 1.07 az SVR, 51,9 a magnitudó, a komplex impedancia pedig 51,9 plusz J 2,9, return loss 29,42, 3,2 fok, pluszban a fázis. Ennek megfelelően 32,3 nanohenrynek felel meg ez a komplex impedancia érték. És ha ezt változtatjuk, mondjuk nagyobb léptékbe 10 kHz-szel, mondjuk 14.370-en, itt már rosszabb értékeket fogunk kapni, itt már 1.3 az SVR.
vagy megyünk még följebb, elhagyjuk az amatőr sávot, 14.530, itt már 1.92, a magnitudó 85,3, a valós érték 80,1 ohm, az X-es tag pedig -J 29,3 ohm. Ez látszik, hogy már kapacitív tartomány, 374,2 pikofarádnak felel meg ez a komplex impedancia, a fázisunk pedig -20,1 fok. Az egyszerű mérés után nézzük végig a műszer további funkcióit. A menüsoron a következő az az induktivitás és kapacitásmérés. Ebben az üzemmódban nem kell más tennünk, mint egy induktivitást vagy egy kapacitást csatlakoztatunk az antenna bemenetre, start gomb megnyomásával pedig a műszer megméri a csatlakoztatott induktivitás vagy kapacitás értékét. Én most beforrasztottam egy SMA csatlakozóra egy 22 pikofarádos SMD alkatrészt, illetve egy 10 nanohenris induktivitást. Ezt most csatlakoztatjuk az antenna bemenetünkre, megnyomjuk a start gombot, és meg is kapjuk a mérési eredményt. 22,3 pikofarádot mért a 22 PF-ünkre, hát ez több mint tökéletes. Illetve nézzük, csatlakoztatjuk a 10 nanohenrit, meg is kapjuk a mérési eredményt, 9,9 nanohenri. Következő funkció a Spectrum Display. Ehhez egy mérővevő antennára lesz szükségünk, például egy egyszerű gumi antennára. Íme mérővevő antenna. Spectrum Display funkcióban a Kenwood rádiónak a kimenetét fogjuk megtekinteni. Ő lesz a tesztalanyunk. Kiválasszuk a mérendő frekvenciát, ez legyen a 145 MHz, 500 kHz, plusz-minusz a mérés sávszélessége, mérési tartomány. Egyébként a frekvencia beállítási módok a már ismert lehetőségek. Választhatunk közvetlenül rádióamatőr sávot, vagy kézzel visszük be billentyűzetről, vagy beviteli módról a frekvenciaértéket, vagy a hangoló gombbal állítjuk be, vagy finom hangoljuk. Most beállítottuk akkor a 145 MHz-et, és elindítjuk a Spectrum Display funkciót. Ez egy folyamatos mérési funkció, ez azt jelenti, hogy folyamatosan szkennel a műszer, amíg a stop gombbal meg nem állítjuk. Úgyhogy most megy a mérés, megnyomom a Kenwoodnak a PTT-jét, és már is megkapjuk a kimenő jelünket. Most már tudjuk, hogy körülbelül hol van a mérendő frekvenciánk, úgyhogy át is írhatjuk a 107.050 középfrekvenciára, és csökkentetjük a szkennelés tartományt. Mondjuk legyen plusz-minusz 100 kHz. Elindítjuk a mérést. Megnyomjuk a PTT-t, és megkapjuk pontosabban a spektrum görbénket.
Egyébként, ha változtatom most a frekvenciát, lemegyek mondjuk 144.975-re, akkor látszik, hogy működik a spektrum funkció, mert rögtön ott jelent meg a mérendő jelünk. Közben a mérést nem állítottuk le. Föltekerjük 145-100-ra, és íme az is teljesen jól látszik. Ha tovább lépünk a funkciók sorában, akkor elérkezünk a szignál funkcióhoz. Menüsoron rákattintunk a szignálra, és be is jön a két csatornás szignálgenerátorunk vezérlőképe. Felső soron a csatorna 1-et tudjuk ki, illetve bekapcsolni. Mérővevőnek most a Kenwood rádiónkat használjuk. Beállítjuk a 2-es csatornát, és mondjuk 145-100-ra. Most az is szól, bekapcsoljuk az 1-est is. Most szól azonos fázisban mind a kettő. És hogyha a finom hangolóval az 1-es csatornát 10 Hz-re állítjuk, akkor látszik, hogy már 130 Hz különbséggel keveredik a két csatorna jele. Kikapcsoljuk, hogy ne sipoljon itt a fülünkbe. A szignálgenerátor mindkét csatornáján egyébként offset funkciót is üzembe helyezhetünk, így akár VFO-nak, illetve rádiójavításhoz vagy teszteléshez átmenetileg VFO-nak is használhatjuk a műszerünket, sőt, akár egy kettős keverésnél mind a két VFO-t külön-külön, vagy mind a két csatornát külön-külön alkalmazva, akár egy teljes rádió oszcillátor részét kiválthatjuk, vagy javításkor tesztelhetjük. Plusz és mínusz offset értékeket állíthatunk be mind a két csatornán, illetve ami még fontos, lokkolhatjuk a két csatornát, és akkor egyszerre változik ugyanolyan lépésközzel a finom hangoló változtatásával mind a két csatorna. Természetesen nem kell ugyanazon a frekvencián állnia az egyes csatornának, az egyes csatornáknak. Most átállítottuk a 2-es csatornát 145-200 és 20 Hz-re, és ha most lépegetünk, akkor látszik, hogy lokkolva van a két csatorna, de nem ugyanazon frekvencián, viszont ugyanolyan lépésközzel hangoljuk le, illetve fel, most ahogy itt a finom hangolót tekerem. Felhasználhatjuk egyébként szoftverrádió teszteléséhez, szoftverrádió meghajtásához is, vagy fejlesztéséhez, hiszen az IQ jel előállításához beállíthatjuk a 90 fokos fáziseltérést, beállítjuk mind a két csatornánkat ugyanarra a frekvenciára, bekapcsoljuk, és már a két kimenettel a szoftverrádiónkat meg tudjuk hajtani, sőt lokkolt állapotban
hangolható is a szoftver rádió a műszer felületéről. A back nyomógomb segítségével visszatérhetünk a főképernyőre, és maradt még egy komplex funkciónk, ez pedig a setup. Setup funkció lehetőségei. Rögtön itt a képernyő tetején található a gyári, vagyis az általam kalibrált értékek visszatöltési lehetősége, hogyha saját kalibrációs impedanciákkal kalibráljuk valamilyen célból a műszert, itt az impedancia kalibráló segítségével, akkor bármikor visszaállhatunk az eredeti kalibrációs értékekre. Ezt kiválasztva betöltődik. Meg is történt. Hogyha saját magunk szeretnénk kalibrálni, akkor mindenképp szükségünk lesz egy 50 ohmos impedanciára, egy rövid zárra, illetve egy nyitott open csatlakozóra. A kalibrációhoz nem kell más tennünk, mint követni a műszer utasításait. Az első a nyitott módú kalibrációs lépés. Ekkor csatlakoztatunk egy lezáratlan SMA csatlakozót, elindítjuk a kalibrációt, ez körülbelül eltart 10-15 másodpercig. Amikor ez kész, jelzi is a műszer, hogy az Open Standard Calibration is ready, tehát a kalibráció ezen első lépése kész. Csatlakoztatjuk a rövid zárat, megnyomjuk a start gombot, ezt is jelzi a műszer, Short Standard Calibration is ready, vagyis a rövid zár kalibrációs lépés kész, és kéri, hogy csatlakoztassuk az 50 ohmos műterhelésünket, impedanciánkat, megnyomjuk a start gombot, és a végén jelzi, hogy a kalibráció lefutott, kész. Visszatérhetünk akár a főképernyőre, és akár ellenőrizhetjük, hogy sikeres volt-e, mondjuk most 18 MHz-en korábbi mérési tartományban. Végzünk egy tesztmérést, és látszik, hogy a fázis végig 0, és az SVR pedig 101, 50,2 ohm. A setup menüben lehetőségünk van még frekvenciában is kalibrálni a műszert, akkor nem kell más tenni, mint a frekvencia kalibrációs résznél a start gombot megnyomva elindítani azt a kalibrációt. Ekkor a 2-es csatorna jelén egy tesztszignált bocsát ki a műszer. Ez 25 MHz környékén kell, hogy legyen, ezt meg kell mérni egy nagyon pontos frekvenciamérővel, és a mért értéket ide be kell írni az input mezőbe, és Save gombbal elmenteni. A gyári frekvencia kalibrációs értéket is bármikor visszatölthetjük itt a Load gomb megnyomásával. Ha kicsit lejjebb körgetjük a rózerünket, akkor a setup alsó részében találhatjuk meg a Wi-Fi beállítási lehetőségeket. Itt elnevezhetjük az analizátort másképp, mint a gyári érték
tehát egy új SSID értéket állíthatunk be maximálisan 32 karakter hosszan, akár a hívójelünk, nevünk, bármilyen becenév, illetve új jelszót is beállíthatunk, és a Save gombbal elmentjük. Nem kell mind a kettőt egyszerre megváltoztatni, külön-külön lehet az egyiket, másikat. Amelyik értéket nem változtatjuk, akkor azt a beviteli mezőt üresen kell hagyni. Végigértünk a műszer funkcióin. Bárkinek bármilyen kérdése vagy információra lenne szüksége, akkor bővebb információkat a jelzett honlapon megtalál, itt a képernyő alján látható, illetve ezen a honlapon e-mail cím is található, írjatok nyugodtan e-mailt, várom sok szeretettel a kérdéseket, és bízom benne, hogy meg is tudom őket válaszolni, úgyhogy drótposta fordultával küldöm is a választ. Aki esetleg szeretne egy ilyen műszert, ott még mindig kapcsolatban vagyunk, az szintén dobjon egy e-mailt, és e-mailben megbeszéljük a részleteket. Köszönöm a figyelmet, szervusztok, viszlát, HG7 voltam.